Üdvözlök mindenkit, Ákos Mákos vagyok, az átlagos sofőr. A mai videómban folytatom a Lamborghini Huracan Super Trófeus bajnokságot. Ez itt a második futamunk, melyet a Suzuka által inspirált, kitalált Sakito nevezetű pályán tartottunk. Az időmérő edzésen a 12. helyet sikerült megszerezni, itt már egy fokkal jobban ment az autónak az irányítása, mint az első versenyen, és rajtoltunk az első kanyarban, Lacek forgott be a belső oldalon, illetve Zuluv jött el keresztbe, így rögtön 2 hellyel előrébb sikerült kerülnöm. Itt a következő kanyarokban előttem hangja fordul meg, úgyhogy ez így még egy helyet jelentett nekem. De közben itt a kanyar kombináció végén Benettonza külsőjében elhúz mellettem, úgyhogy így összességében a 9. helyet sikerült megszerezni. Itt a Spoonra hasonlító kanyarra ugrunk, ahol Balla Dávid forog meg a belső éven, úgyhogy ez jelentett még egy helyezést, így már is a 8. helyen találtam magamat a versenyben. Itt következik a 130 erd, és ahogy láthatjátok, itt az óriás kerék itt a pálya jobb oldalán helyezkedik el, a valóságos a szemben, ami itt a bal oldalon van egyébként. Kicsit más a környezetét, ez itt sokkal dimbes, dombosabb, hegyesebb, mint a valóságos Suzuka pálya. Megkezdtük közben a második kört, és itt az első 2 kanyarban előbb Szántó László, majd Guerroz teszi be az autóját belső íven mellettem, úgyhogy így 2 helyet visszaesek. Ugrunk egy picit itt a Spoon utáni egyenesben, Guerroz térre mútól és üldözöm, megint csak itt mutatom magamat, hogy idegesítsem őt, aztán itt a 130 R-ben kicsit szélesre fut, úgyhogy így sikerült mellette elmenni és följönni a 9. helyre. Itt ugrunk a 3. körre Chris autójába, amikor is azt látjuk, hogy itt a célegyenesre vezető kanyarban megcsúszik és kipördül. Így őt még így utolérve így a verseny elején simán el tudok menni, úgyhogy ez megint egy újabb helyezés jelent, úgyhogy így feljövök a 8. helyre. Ismét ugrunk egy kicsit, ezúttal az 5. körben járunk. Itt a Spoon elején én sodródok ki egy picit a külső évre, de itt az aszfaltozott bukótérnek köszönhetően gyorsan vissza tudok jönni. Ellenben előttem Szántó Laci ott a kijáraton a fűre csúszik, úgyhogy a kigyorsítása nem jó, úgyhogy így az egyenesben a 130 R előtt meg tudom előzni, és följövök a 7. helyre. Egyébként ezen a versenyen így Lacival küzdöttünk hosszú körökön át, ezért a 7.-8. helyezésekért. Itt éppen a 6. körbe ugrunk, amikor a Degnerre hasonlító kanyarokban, ugye itt az elsőnél elmérem a kanyar csúcspontot, kicsúszok, így Laci el tud menni mellettem, aztán ő valamiért lelassult, vagy slowdown kapott, vagy visszaengedett, nem tudom, de maradtunk a pozíciónkban. Ugrunk itt a 7. kör elejére, amikor is az első kanyarban túlságosan belőle húzom, úgyhogy így bemegyek a fűre, és így Laci elmegy mellettem, úgyhogy így ismét ő a 7., én pedig a 8. Megint ugrunk egy picit, ugyanez a kör, itt megint a Spoon utáni egyenesben,
Itt megint nem tudom, mi történt vele, de itt az egyenesben megint lelassult egy picit, úgyhogy így simán nagy tempóval érkezve mögé, így simán elmentem mellette, és megint csak följöttem a 7. helyre. És akkor most nézzünk egy belső kamerás felvételt, hogyan is néz ki egy kör ezen a szakító pályán. A célegyenes után következik az első 2 kanyar, ugye ez egy Suzukához hasonlóan egyre szűkülő jobbos kanyar. Itt az S-kanyaros szakaszok picit máshogy néznek ki, mint a valóságos Suzukán. De itt az eleje egy egyenes, az utolsó 2 S-kanyart őrizték meg, és abból a dombra fölmenő kigyorsítást, és ez a hosszú nyújtott balost, amiből majd jön a 2 Degner. Itt ugye bent el kell találni a kerékvetőt egy picit, hogy ne csúszson ki az ember. Ugye itt a másik, aztán ugye ezen a pályavariánson, illetve ezen a képzeletbeli pályán itt nem megyünk el ott jobbra a hajtűkanyar felé, hanem jövünk tovább rögtön ide a spoonba. Ugye ez a formájáról kapta ezt a társkanál elnevezést. Itt a spoon hosszú egyenes következik. Az ikonikus, nagyon gyors 130R kanyarhoz. Ezzel az autóval itt azért vissza kellett fogni, egy picit visszaváltani, és jön az utolsó kanyar. Itt ugye a készítők megkíméltek minket a sikánoktól, egy nagyon tempós bal kanyarra, de nagyon óvatosan kell venni, hogy a bukkanó tetején ne szálljon el az autó. Így nekem a versenyen egy 1.49.032 lett a leggyorsabb. Laci továbbra is ádázul üldöz, nagyon közel. Itt az első kanyarban sikerül hiba nélkül bent tartani belső íven az autót, úgyhogy így megőriztem a pozíciómat. Ugrunk a 11. körre. Itt ismét a Degnerben szélesre megyek. Aztán ahogy próbálom vagyis hát összeszedni az autót a Degner 2-ben, megforgok, aztán a nagy igyekezetben nem is sikerül rögtön visszatalálni a pályára, úgyhogy így Szántó Laci mellett Guerroz is elmegy mellettem, simán megelőz, úgyhogy így visszaesek a 9. helyre. Ez 2 körig tartott, ugrunk a 13-ra, ahol itt az első S kanyarokban Guerroz pördül meg, úgyhogy tőle visszaveszem a 8. helyemet. Ismét ugrunk egy picit, ezúttal a 16. körbe. Itt az első kanyarban túl szélesre megyek, mert túlságosan kirakom a külső rázó kőre az autót, így egy picit lecsúszok, pozíciót nem veszítek, mert ezek már itt az élmezőn, tehát ők leköröztek engem. Az utolsó körökre ugrunk, 18-ba egész pontosan. Itt megint előttem Szántó Lacinak valami problémája adódhatott, mert itt egy jó 1-1,5 kör alatt mintegy 15 másodperces hátrányt sikerült ledolgoznom, és utol is értem őt ebben a körben. És itt a Degnerben ezúttal ő fut szélesre, és így sikerül elmennem mellette, és így föl is jöttem a 7. helyre, és a
mivel itt már a verseny végén jártunk, úgyhogy itt már nem történt változás, sikerült is ezen a 7. pozícióban behoznom az autót, úgyhogy így egy viszonylag jó helyezést tudtam elérni. Hamarosan jövök a következő 3. futammal, addig is mindenkinek jó versenyzést kívánok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!